Sziasztok! Most egy kicsit elmékedős hangulatomban vagyok. Azon gondolkozom, hogy az embereknek mi a sors feladat az életben. És pont olyan szituációban vagyok, hogy mindig azt mondják, hogy tűzzél ki egy célt, és akkor tegyél érte. Hát én megtettem, de valahogy mégsem úgy alakult az életem, ahogy szerettem volna. De rengeteg energiát, időt tettem bele helyzetekbe, dolgokba, és mégsem azt kaptam, amit vártam. Valahogy falakba ütközött, és az élet nem enged tovább menni. Nyilván akkor nem arra van az utam, nem az a helyzet, nem azokkal az emberekkel, és ilyenkor próbálom pozitívan megélni, bár nagyon nehéz, mert ilyenkor el kell engednem azokat a helyzeteket, amit szívem szerint szerettem volna megvalósítani. De próbálom egy kicsit pozitívan látni az életet, ami nyilván nehéz, és elfogadni azt az irányt, amit az élet valóban nekem szánt. Úgyhogy nyilván nem úgy, hogy nem teszek semmit, de kicsit lazábbra vettem most az életemet, hogy megnézzem, hogy és mi az a feladat, amit nekem szánt, hogy hol lenne igazán a helyem, bár még nem találtam meg erre a választ. Úgyhogy most kicsit hagyom, hogy sodródjon mellettem az élet, vagy velem az élet. És mindenkinek nagy kitartást kívánok, ha ilyen helyzetbe került, mert nagyon nehéz, azért megvisel az embert lelkileg, de próbálom én is tartani magamban az erőt, és igyekszem a legjobban teljesíteni a rám lett feladatokat és helyzeteket.